srácok, ebben a mai videóban plusz egy Speed Escape keyboard gárdozni fogunk. A nagy akkumat is behozom. KNX. A Tomi Hunszka, jelöljetek be majd. Írjátok le kommentben a neveteket, iratkozzatok fel. Szóval. Még kis akkumon nem játszottam, mint élvezzetek. Inkább iratkozzatok fel. 50 feliratkozó, vagy nem? 5 feliratkozó. Legyen meg az 5 feliratkozó. Már csak egy kell. Egy kell, chat. Egy darab. Nagyon szépen kérlek titeket. 5 utána 10. Hogyha meg lesz a 10, akkor nagyon nagy videót fogok csinálni. És ha meg lesz, de nehezen, mert próbálok jó videókat csinálni. Um, 50 feliratkozónál nehezen lesz meg, de meg lesz egyszer, mert csinálni fogom a tartalmakat, hogy próbálok szórakoztatni titeket. És fogok live-olni. Az a lényeg, hogy live-olni. Ennyi. Az a lényeg, utána már alig lesz pár videó, vagy hát lesz pár videó, se lesz sok videó még, de inkább streamálni fogok. Most lehet ilyet. Jó. Most nem nagyon izéltem. Na várjatok. Itt lesz már a videóban. Lesz telefonszámom, mert nem tudok 15 percnél hosszabb videót csinálni. Úgyhogy, ja. Itt a kis akkom. Vagy a nagy akkom. A barátomat felhívom. És akkor... hogy ő hív fel, mert nem jó. Bizony. Ne mondd már. Ez így nem. Na várjatok, mert nem jó. Nem tudom felhívni egyszerűen. Ahó. Nem csörög ki, pedig itt van, itt játszik. Rendeljétek be Katona 1112. És ilyen. Bár már nem is játszik. Várjál meg, kavarodás. Na, itt van.
van. Katona 1112. Na mindegy, visszatérve a videóra. Közben már valamennyire miért ilyen lassú vagyok. Na már! Ezen fogok kiakadni. Végre. Egyébként. Egy film. Közben edzünk. Akkor... Igen. Szóval így. Nem tudom, hogy miért nem tudok élni. Megkérdezem, közben edzünk, és ennyi a lényege a játéknak. Hogy meghalok, természetesen. Igen. Ezt 15 perc alatt nem lehet megcsinálni, max, hogyha csinál, vagy követesz Robux. Ebből 10 rész lesz, hogy ki tudjam, sokat tudjak. Sokat mutassak be nektek. 10 rész lesz. Gondolom nem kell bemutatni, mert ismerik sokan. Nem már! Nem hiszem el. Tényleg nem. No way. Hol az én piszem? Mindegy, szóval. Ne kapjál, jó. Hogy én vagyok hülye, vagy tényleg? Mibe? Na jó van, hogy ne. Ne. Nem. Itt nem kapsz el sem. Nem. Haha. Jó. Level 30, hát itt nem kell level 30. Mindegy. Redem 15 level. De amúgy nekem miért nem ír rendes időt? De nem mindegy. Edzünk. Mindegy, kell 3 win. Hát ez meg lesz. Most én vagyok hülye? Mert tényleg én vagyok hülye. Mindegy.
Jó, lesz, meg lesz, nem lesz meg. De meg lesz. Végre feloldottuk a Get a Stepper. 3 vagy 11 win. Végre. De most hagyjuk. Azt mondja, hogy rám Na, szó. Jó. Elmegyek, nem. Végig sorolunk. És már csak egy win kell, chat. Egy win. Majd 5-ösével kapjuk. Száz win mennyi? 100. De hogy? Mindegy, chat. Ha akartok még folytatást, jelezzétek, megvan a 4 feliratkozó. Köszönöm szépen, aki feliratkozott. Köszönöm, aki feliratkozik rám. Addig is. Sziasztok! És iratkozzatok fel, 5 feliratkozót megünnepeljük. És a 10-et is. Na, hello!